Kamados szép napot kívánok mindenkinek! Mint azt láthatjátok, itt a konyhámban most benne van a kis Artuditu, ugyanis kamadon fogom elkészíteni azt a marha szegyet, amit azért szeretnék megmutatni nektek, mert nagyon sokan kértétek már, hogy hogyan is kell elbánni egy ilyen szörnyeteggel. És természetesen a szörnyeteg az idézőjelben van. Hát marhaszegyhez az ember nem mindig jut hozzá, legalábbis jó minőségűhöz. Ha meg hozzájut, az meglehetősen drága. És mivel ez egy drága mulatság, hát nem érdemes elrontani. Ezért többször nézzétek meg a videót, és csak utána kezdjetek hozzá. Először is szükségeltetik hozzá nem egy ilyen, hanem egy nagyobb méretű kamadó, amiben ugye én is fogom majd készíteni. Viszont két részre szedtem a készítést, az előkészítő fázisokat, azt itt a konyhában szeretném megmutatni nektek, az elkészítés folyamatát, mármint ami a kamadót illeti, pedig a teraszon. Mint azt láthatjátok, ide készítettem minden olyan fontos dolgot, ami befolyásolhatja az ízét, illetve a minőségét a húsnak, illetve az ételnek. Amit itt most látok, az a fekete bors. A fűszerekre nagyon oda kell figyelni, bár csak sót, borsot és füstöt fogok használni, de az nagyon fontos, hogy mindenféleképpen a borsot közvetlenül felhasználás előtt őröljétek le. Milyen nagyságúra? Jó, ez is jó kérdés. Ez túl durva. Ami zacskóban van, az túl apró. Úgyhogy a kettő között kell megtalálnatok az átmenetet. Ez pedig ez az állag. Tehát egy ilyen állagot kell elérjetek a törött borsból. Ezt otthon megtehetitek egy ilyen blenderrel, vagy egy ilyen nagyobb teljesítményű turmixgéppel, az el tud bánni a borssal. És hát ugye itt van a faszén, amivel szintén használjatok jó minőségűt, van halálfejes is, direkt ide készítettem, illetve a kemény fát, amivel szintén több fajta létezik, és több fajta ízvilágot lehet létrehozni ugye a marha húsnak. És itt van a tananyag, tehát ez a marha szegy, aminek ugye van egy zsírosabb része, és ha a másik oldalát megnézzük, akkor ez úgy néz ki, hogy ezen nincsen annyi zsír. Lehet látni, hogy hogyan helyezkedik el a hús rostozata szálirányban, tehát gyönyörűen lehet látni. Ahhoz, hogy ezt szakszerűen tudjuk elkészíteni, mint mondtam, az előkészítésre nagy hangsúlyt kell fektetni. Először is meg kell néznünk, hogy mennyire egyenletes a húsunk, és érdemes az ilyen fölösleges dolgokat, ami nagyon kiemelkedik, levágni. Tehát a húsról le kell vágnunk azokat a részeket, amik kiállnak, csüngnek, vagy éppen nagyon kiemelkednek. Az a lényeg, hogy egy egyforma, sima felületet kell, hogy kapjunk. Az ilyen leeső részeket aztán bele lehet tenni mondjuk kolbászba, vagy éppen a hamburgerhez is hozzá lehet darálni. Ha a méretét nézzük, akkor láthatjátok, hogy azért ez nem egy nagyon vastag, ez körülbelül 3,2 kg így. Hát össze fog ez menni egyébként, nem kell aggódni, de ez bizony idő. A teljes készítési idő körülbelül 14 óra lesz, ami alatt ez elkészül, úgyhogy ez egy hosszú folyamat, de hát a barbecue-nak pontosan ez a lényege. Jó, tehát ahogy az előkészítést mondtam, ezek lejönnek, és jön rá a só és a bors. Először is akkor jöjjön a sózás. Tehát fogjátok, és szépen elkezditek fölülről behinteni az előzőleg már letisztázott, illetve a nedvességtől leitatott húst. A lényege, hogy attól függően milyen szemcse nagyságú sót használtok, szépen egyenletesen hintsétek be a felületet. Ezt követően jöhet a bors, amit szintén ugyanígy szórtok rá. Itt is csak így szépen ebből adagolom hozzá. A lényeg, hogy egyenletes felületet kapjatok. Tehát, hogy mindenhol egyenletesen borítsa be a bors a húst. Ez az. Utána jöhet a fordítás, és ugyanez a folyamat még egyszer. Így. Tehát itt a fűszerezése, az alapfűszerezése a bors és a só, és az sem mindegy, ugye, hogy milyen bors, törekedjetek arra, hogy frissen őröljétek meg, illetve, hogy jó minőségi borsot válasszatok. Ha ezzel is megvagyunk, akkor a hús ilyenfajta előkészítése be is fejeződött. Mi legyen az oldalaival? Például ugye ezzel a résszel. Természetesen őket is meg kell sózni, illetve borssal meg kell szórni. Ez az. Hát kint azért egy kicsit hűvös van, úgyhogy felvettem még egy ilyen kis
pulóvert. Elsőként be kell gyújtani a kicsikét. Úgyhogy elvileg én már ide készítettem a faszenet, nézzétek csak. Tehát meg van rakva, körülbelül 1/3 töltöttem meg magát a belső teret faszénnel, jó minőségű faszénnel. A faszén begyújtására 2 módszer van, vagy ugye a kis gyújtós kockával, vagy pedig a Jedikarddal gyújtjuk be. Nekem ugye van ilyen Jedikardom, tehát ezt szépen csak ráirányítom. De nem ér el a zsinór, mert hogy ez elektromos áramon működik, de hát hál' Istennek ugye vannak kerekei a kamadónak, úgyhogy gyorsan kicsit idébb pördítem, és már mehet is. Tehát ráirányozzatok, és jöhet a gyújtás. Tehát kijelöltök egy pontot, és oda nyomjátok ezt az erős hajszárítót. Persze a hajszárító idézőjelben van. És nagyon hamar, nagyon hirtelen már ízzik is a faszén. De nekünk nem az kell, hogy izzon és hogy lángoljon, hanem ugye a cél az, hogy ez a faszén egyenletesen izzon. És az egyenletességben van a titok, illetve a minőségi hús titka, ugyanis a kamadó nagyon jól tartja a hőt. Ezért alkalmas arra, hogy egyébként kemenceként, grillezéshez, vagy éppen barbecuezáshoz is tudjátok használni. Viszont, hogyha a faszén felizzik, akkor az túl nagy hő. Nektek, itt a kamrában ugyanis a 110 fokos 100-110 fokos hőmérsékletet kell tartani hosszú ideig ahhoz, körülbelül ugye ebben az esetben az első fázisban körülbelül 5 és 8 óra közötti időtartamban, hogy egyenletesen, tehát meglegyen ez a 110 fok. Viszont, hogyha ez ingadozna, ez a 110 fok, vagy ingadozik, mert nem vagytok mondjuk ebben még profik, akkor a hús minősége is ingadozni fog, mert lesz olyan szafttal teli. Na de még ennek adni kell. Szóval addig kell eljussunk, hogy egyenletes parást kapjunk. A faszén beizítása egyébként szintén egy kellemes foglalatosság, amikor így elkezd ropogni, a faszén elkezd a láng fölélénkülni, az olyan szívmelengető érzés, és tényleg ez is hozzájárul ahhoz, hogy örömet okoz, vagy hogy örömet fog okozni a barbecuezás. Akkor fél óra elteltével úgy, hogy egyébként alul ugye teljesen nyitva van a nyílás, és teljesen nyitva van ugye maga a kamadó teteje is, tehát végig így ment, így könnyen belekap a szél, és hamar át tud izzani a faszén. Viszont ilyenkor fél óra után el kell kezdenünk megforgatni a faszenet, hogy a másik oldala is át tudjon melegedni, és egy kicsit el kell egyengetnünk. A nagyobb darabokat érdemes kisebbekre összedarabolni, vagy összevágni, így már könnyebben fog menni. Vigyázzunk a kipattanó szikrákra és darabokra. Hát egy ilyen egyenletes rétegű faszén ágyat kell, hogy kapjunk. Nem vízágy, faszén ágy. Csak erre ne feküdjetek rá. Jó, de rossz volt. Hát erre a húst fogjuk fektetni. Jó, körülbelül így kell, hogy kinézzen, jó? Lecsukjuk a fedőt, itt fölül teljesen kinyitjuk, alul is marad teljesen nyitva, és föltüzeljük most a belső kerámiát is. Láthatjátok, hogy most már a belső hőmérséklet is 200 fokot is elérte, úgyhogy ki lehet nyitni, és hoppá, na nézzétek meg, ez az igazán jó faszén ágy. Tehát izzik, mindenhol szinte ki van fehéredve már a faszén, és egy ilyen egyenletes hőt ad. Tehát nincsenek kisebb-nagyobb lángok, egyszerre, egyformán izzik ott lent a magma. Ahhoz, hogy a kamadóban barbecuezott húsotok sikerüljön, uralnotok kell az erőt, illetve jelen esetben a tüzet. Ugyanúgy kell tudnotok szabályozni, mint akár a gázlángot, hogy leveszed kicsire, fölteszed nagyra. Na, ennél ugyanez. Csak a faszénnel bánni sokkal nehezebb. Ahhoz, hogy ezt az erős hőt letompítsuk, és kialakítsuk ezt a 100 Celsius fok körüli hőmérsékletet, le kell tompítanunk a faszenet. Ezt a következőképpen tesszük meg. Először is van egy hasonló anyagból készült kerámia alap, ami szintén tartozéka a kamadónak, hogyha a Kamado for You vásároltok, és ráteszitek ide fölé. Jó? Ennyi. Ez azért ilyen fekete, mert ugye ezen már több minden sült, ezt nagyon egyszerűen ugye lehet takarítani, csak az a lényeg, hogy ne használjatok mosószert. Ennek a tetejébe jön egy ilyen típusú kis háromszögrács, amire kerül föl
a grill rács, amit szintén most megtisztítottam. Így. Ügyeljetek arra, hogy a kinyitható része ide essen, hogy ide a facsonkokat majd be tudjátok tenni. Jó. Na és, amikor ez így megvan, akkor jöhet a technika. Ez szükségetek lesz egy olyan kis mérőműszerre, ami tudja egyszerre mérni a hús belső hőmérsékletét, és itt a kamra hőmérsékletét is. Először is, miért kéne nekünk külső vagy hőmérő, hogyha eleve már itt van rajta? Igen, de nekünk az a hőmérséklet kell, ami közvetlenül itt a rács szint felett alakul ki, tehát közvetlenül, ahol a hús van. Ezért egy ilyen szerkezetet, nézzétek meg, egy ilyen kis csipeszt rá kell csiptetnünk ide a rács közé. Ezáltal ezt a hőmérsékletet ne ide tegyétek a szélére, mert itt nagyon erős, hanem pontosan a kő fölé lógjon be a kis rúd. Na most ezt a végét pedig csatlakoztassátok, nem erre, csatlakoztatni kell ehhez az egységhez, és ez lesz az 1-es hőmérsékleti szint. Utána rátesszük, majd ezt beállítjuk, és a másik felébe pedig becsatlakoztatjuk azt a hőmérőt, ami a hús belső maghőmérsékletét fogja megmérni. Tehát miután behelyeztük a belső hőmérőt, csukjuk le a federet, és állítsuk az alsó hőterelő nyílást, tehát húzzuk először is rá a szűrőt, majd ezt követően pedig 3 egységnyi nyílásra hagyjuk nyitva. A felsőt is zárjuk vissza, úgy, hogy csak résnyire legyen kinyitva a nyílás, ez ugye 1-essel jelöli itt a kamadó. Ezáltal le tudjuk tompítani a tüzet, és be fogunk állni erre a 110 és 150 közötti hőmérsékletre, ahol elkezdünk majd dolgozni. Mint azt láthatjátok, hogyha megnézzük a műszert, akkor a belső hőmérséklet a rács szintnél, itt mutatja, 114 fok, 115. Tehát, ha megnézzük, akkor ugye itt ezen a részen 117 fok van. Na, ezt kell ebben a tartományban tartanunk, tehát ez a 110 és 120 fok közötti része. A belső hőmérsékletét a húsnak pedig, ugye, ezt itt látjuk, ezzel a tűvel fogjuk mérni, és most azért 32 fokos, mert én fogom, ezt be fogjuk szúrni a húsba, és egészen addig tartjuk majd ezen a 110 és 120 fok közötti hőmérsékleten a húst, amíg ez a hőmérő a húsban el nem éri a 62 fokot. Tehát most ez a cél. Hát fogjuk, és a húst szépen rátesszük a rácsra. Így. Hústűt pedig beszúrjuk a húsba, úgy, hogy legalább a fele eltűnjön a szegyben. Így. Na. Ezt követően már jöhet is a borítás, tehát most innentől kezdve 3-4 órán keresztül ezen a 110 és 120 fok közötti hőmérsékleten kell tartanunk a rakoncátlan kamadót, és figyelnünk kell arra, hogy a belső hús maghőmérséklete ne menjen tovább 60-62 foknál. Akkor szemügyre kell venni, de amint eléri ezt a hőmérsékletet, mutatom. Amikor beállt a hőmérséklet, láthatjátok, hogy most ugye 115 fok van a rács szinten, és 48 fok van a húsban. Akkor jöhet az ízesítés. Méghozzá úgy, hogy én alul el szoktam zárni a nyílást, fölül hagyom egyesre, azért, hogy amikor így kinyitom ugye a kamadót, akkor levegőt kap a faszén és elkezd izzani, és hogy ne kapjon zárás után újabb oxigént, hogy ne menjen még jobban fel a hőmérséklet, elzárom az alsó részt. Ez is nagyon fontos. Utána jön az, hogy fölnyitjátok ugye a dolgot, és megízesítitek fafüsttel a húst. Na ezt úgy kell megtenni, hogy választatok magatoknak, én most boros hordó facsonkokat választottam erre az alkalomra, és ezt szépen rá fogom szórni ide a fára, a faszérre, az izzó faszérre, és ez fogja szépen a füstjével megízesíteni a húst. Ezt a folyamatot, vagy ezt a technikát meg is kell majd ismételnünk többször is
körülbelül fél óránként, és akkor tudjuk ezt a nagyon szép kérget, illetve ízvilágot kialakítani a húsban is. Láthatjátok, már el is kezdett a füst dolgozni, úgyhogy ilyenkor szépen lecsukjuk, és hagyjuk, hogy a húst teljesen átjárja. A fölsőt pedig, ahogy mondtam, egyesre tesszük. Na, hát ilyenkor jön az az iszonyatosan kellemes és finom illat, ami mindenkit rabul tud ejteni, mert ez a barbecue, amikor szépen beállított hőmérsékleten elkezd dolgozni a hús, nekünk már nincsen sok dolgunk, csak felügyeljük a hőmérsékletet, élvezzük az illatokat, illetve, hogy megkínáljuk magunkat valamilyen kis finom itallal. Íme akkor itt van a kécsike, úgyhogy most eljött az az idő, hogy be kell csomagolni papírba. Vannak erre már speciális papírok, én most a legegyszerűbb verzióját mutatom meg, amikor kinyitod a konyhaszekrényt, veszed belőle a zsírpapírt. Jó? Na tehát erre fogjuk, már szinte remeg, áttesszük. Most keresztbe is tépünk egyet, és akkor nagyon szépen be tudjuk csomagolni. Szóval erre a csomagolásra azért van szükség, hogy a hús természetesen ugye hasonló hőmérsékleten, ezen a 110 és 120 fok között, de inkább a 110-hez közel, süssük tovább, de úgy, hogy már becsomagolva legyen, és a pára az benn maradjon. Erre kell a papír. Ne sajnáljuk rá, jó alaposan csomagoljuk be. Még egy tekercs. Jó. Erre ugye azért van szükség, hogy a hús, ahogy ezen a hőmérsékleten még legalább eltölt egy 3 órát, szépen tovább puhuljon, és a már kialakított kéreg mellett most a belsejére egy picit rámenjünk, és kialakítsuk annak a puhaságát. Tulajdonképpen. Így. Jó. Tehát most így megy vissza a kamadóba, és ott, hát igen, olyan körülbelül 3 órát kell rászánnunk, hogy még ezen a 110 fokon tovább menjen, viszont én óránként szoktam ellenőrizni a belső maghőmérsékletet. Ugye most a 71 fokról el kell, hogy jussunk olyan 90, 91, 92 fokig, akkor kell kivenni. Ez lehet, hogy mivel a húsotok mondjuk vékonyabb ennél vagy vastagabb, különböző idő alatt éri majd el ezt a hőmérsékletet. Ezért kell óránként úgymond szondázni, hogy megtudjuk, hogy mikor éri el a 90-92 fokot. Akkor ugyanis kivesszük, és továbbiakban majd pihentetni fogjuk. Akkor íme itt van, és elérkeztünk az utolsó fázisához a készítésének a húsnak, mert hogy most már csak pihentetnünk kell. A pihentetésre a legegyszerűbb és legolcsóbb megoldás ez a kis fagylaltos láda. Jó? Ebbe így, ahogy van, fogjuk szépen, és belehelyezzük, majd... Ajjaj, óvatosan. Ezt úgy szoktam, hogy leteszem a földre, ugye egyszerű. De így, jó, beletettük, lefedjük, és így legalább 2 órán át, ha kibírjuk, pihentetni kell a húst. 1 óra után is már belekóstolhatunk, de inkább várjuk meg a 2 órát, az a tuti. Akkor eljött az idő, hogy megkóstoljuk a csodát. Ide is készítettem ehhez mindent, rengeteg friss koriander, ezt ajánlom mindenkinek, friss kenyér, illetve egy kis saját barbecue szósz, saját főzet. Jó, és hát akkor jöjjön. Nyitom. Igen. Micsoda illat. Ilyenkor az illat csak úgy előtódul, tehát itt van benn, nézzétek meg, így. Itt pihent, és azért döntöttem el, hogy szépen ki tudjam így venni óvatosan, nehogy megsérüljön, eltörjön, vagy esetleg bántódásra essék. A kutyák is itt már teljesen haptákban állnak. Ez az. És akkor nézzük. Milyen is lett. Na ezt nézzétek. Hát egyébként ezt a folyam, vagy a műveletet, nézzétek meg az állagát, hogy remeg, mint én. Ezt a dolgot ilyenkor egyébként gumikesztyűbe szoktam csinálni, de hát elfogyott ebben a nagy védekezésben a gumikesztyűm, úgyhogy még nem jött új. De hát nézzétek meg, állagra, formára, színre, ízre, illatra kicsit fordítom, és ezt a részét is, hogyha megnézitek, tele van szaftal. Látjátok? Ott van az a szép kéreg, amit a bors és a só okoz, vagy okozott, és hát ugye itt, ha lejjebb mész, ugye ez volt az a vékonyabb része, ez kicsit fölkunkorodott, kicsit összetömörült a hús, hát azért van súlyvesztés,
de na jó, nem beszélek ennyit, belevágok. Még szaftosabb. Az, de mindenit. Ó, igen. Na, hát azért ez így, hát ezt nem lehet azt mondani rá, hogy csúnya lett. Ezt nézzétek. És ott a zsíros része tele szafttal. Ó, te jó Isten. Szóval nézzétek, még egy szeletet vágok. Így még jobban szemügyre tudjátok venni. Szétomlik. Szétomlik az egész hús. Na, hát szóval ennél jobb nem kell. Ki is veszem nektek, ezt nézzétek. Bámulatos. Na hát ez a kamadó. És hát ahhoz, hogy mondjuk megtaláljam az ételt, hát kell egy kis kenyér is, úgyhogy most a kenyeret is megvágom. Ezt nézzétek meg. Ez se piskóta. Oda néz, micsoda héjszerkezet, micsoda ropogósság, micsoda illat. Na, hát akkor most megmutatom az én szendvicsemet, hogy ez hogyan is néz ki. Kenyér megvan, hozok egy vágódeszkát, és akkor így néz ki. Ezt előbbre húzom. Tehát alulra megy a kenyér, rámegy egy kis koriander, kicsi, az természetesen idézőjelben van. Erre rámegy egy szeletke, ami szintén idézőjelben van, egy szeletke hús. Aztán erre még egy szeletke hús. Ezt az egészet a jó ízű barbecue szószommal még egy kicsit megcsapom, így, és ennek a tetejébe rakok még egy kis koriandert. Így. És most már készen áll arra a szendvics, hogy a tetejét viszont lecsapja még egy szelet friss kenyérrel. Így. Na, hát ez az én marhaszegy szendvicsem. Ha betartjátok az időpontokat, és próbálgatjátok a sütőt, a hőt kezelni, hogy biztonságosan tudjátok tartani a 100-110 fokot, max. 120 fokot a belső kamrában, akkor ti is el tudtok jutni arra szintre, hogy ilyen minőségű és ilyen jó ízű húst tudtok otthon készíteni. De higgyétek el, ehhez tapasztalat és tudás kell, úgyhogy elsőre 99%, hogy nem így fog sikerülni. De azért ne adjátok fel, mert a faszén, illetve az idő meghozza az ízeket. Sziasztok!